Adrián vagyok, Cupra Master. Biztos megakadt már a szemetek egy-egy Cupra modellen, de tudjátok, honnan is származik a márka? A Cupra sztoria nem egy autóval indult, hanem egy döntéssel. Kilépni a megszokottból és csinálni valami új, karakteres dolgot. 2018-ban jelentették be, hogy hivatalosan is külön márkaként folytatja a Cupra a piacon. A Cupra név a motorsportból ered. A Cup és Racing szavakból tevődik össze. A Cupra a Seat sportból nőtte ki magát, és ezt a sportos örökséget viszi tovább. Az első külön Cupra modell a Cupra Ateca volt, és ezzel indult el igazán a márka a piacon. A Cupra logó törzsi jelekből inspirálódik, összetartozást és közös értékeket jelent. Nem véletlen tehát a Cupra Tribe kifejezés sem, ami a Cupra tulajdonosok közösségét jelenti. A Cupra megjelenésével az autóválasztás az egyéniség részévé vált. A Cupra modern, sportos márka, ahol a teljesítmény, design és a technika összhangban van. A következő döntés a tiéd.